Na Hani, itt vagyunk újra. Találjuk itt a videót. Hát én már vér profi vagyok. Most csinálok egy asztalt, ha nem baj. Na. Sziasztok emberek! A kerítés. Na most nem tudom, hogy kell asztalt csinálni. Nagyon nagy trükkje van ennek. Székeket nem teszel? Várjál, ez asztal. Hát asztalt úgy kell csinálni, hogy azt. Fasztal? Nem. Hát akkor meg... Lerakok ide egy ilyet. Ez a kerítés. Aztán van olyan, hogy nyomólap. Azt kell a tetejére rakni. Igaz? Mit? Igaz? Hogy mi? Mondom, van egy nyomólap, és azt kell a kerítés tetejére tenni. Igen. Azt fel nem tudja, hogy hol van az a nyomólap. Te, hol van az a nyomólap? Az itt lesz valahol. Ott is van. Bedobom a helyére. Tojás helye? Tojás. Na, és kész is van az asztal. És a székek? Várjál. A nőkerítés. Ilyen bazi hosszú asztalt csinálunk. Elnézést, meg vagyok fázva. Üdv a csapatnak! Ezt. Hát ez olyan asztal, mint a Mekibe. Komolyan mondom. Ez mi? Nyomólap. Nyomólap. Hát ez de menő. Kicsi. Te menjél rá? Várjál. Menjél már. Nem tudok rámenni. Akkor mellette menj. Ez menő. Azt csinálom. Akkor csináld jó. Akkor jobbra csinálom, na. Az emberek unatkoznak. Igaz? Igen. Nem neked szóltam. Nem zavar. Hogy csinálod meg, hogyha rajta állsz? Hát én is Itt tudom. betyár. De hát így meg ilyen szavar lesz. Hát akkor oda teszel. Na. Így. Ódedik. Ó, de tik. Ez szar. Mi az Isten? Letetted, de arra felé. Na hát én venni fogom. Feje lefelé van. Úristen. Na, ebben fogunk szarakodni egy kicsit. Fogsz. Kösz. Ez a nyomólat, basszus. Ó, bassz meg. Várjunk, és ha úgy csinálnám, Hogy kivernéd az asztalt. az is jó. De akkor meg... Majd oda kezd el. Azért megbaszhatod. Visszaépíted. Igen. Van elég fákja. De annyira köcsög ez. Egyből elmegy a fejforrás. Így van jó. Na, ha tedd már oda. Várjál, mintha maga idejébe. Azt már ott nem fogom kiütni. Csak ha ti kedvetek ér. De muszáj lesz. Na most csináld meg. Te hogy csinál? Várjál. Hát még a másik fele. Jaj! De azt nem is kell kiütni te. Miért? Nem De tudom. majd végig sétálsz. Ja. Ó, de kemény. Fuck you. Rábírtad tenni? Itt van vonálva pofáddal. Pofáddal. Ó, ott is raktam. Kemény. Kész az ebéd, de kemény.
érdekesség kedvéért. Ó, de hát ez... olyan menő dolgot fogunk most csinálni, ami nem is fog sikerülni. Na, mondjál valamit, meg se szól az egész videózás alatt. Kis autózol? Jó. Na, most megmutatom, hogy kell begyújtani a kemencébe. Kemencébe könnyen. Dinnyét is lehet tüzelni. Nem tudom, hol a dinnye.